Sziasztok! Hármas kapcsolati elemzést csinálok. Ahogy már az elmúlt hetekben szoktam, 2 részletben csinálom meg. Lesz egyszer az első részben az, hogy mi a jelenlegi helyzet, mit tudhatunk meg a jelenlegi szituációról, és egyébként meg hogyan vélekednek egymásról a különböző párok és azok tagjai. A második részben pedig arról lesz szó, hogy mit éreznek egymás iránt, tehát milyen érzésekkel vannak egymás iránt, és egyébként pedig mire lehet számítani ebben a kapcsolatokban. 2 kapcsolat van az én nézőpontom szerint. Van az a kapcsolat, amelyikben együtt élik a mindennapjaikat, életvitelszerűen, a másik kapcsolat pedig, ahol energetikailag kötődnek egymáshoz, de életvitelszerűen nem együtt élnek, és attól 3-as kapcsolat, hogy a középső személy az mind a 2 kapcsolatban ugyanaz. Persze lehetnek társak még pluszba, mind a 2-ben, de az most ebből az elemzés szempontjából nem releváns, úgyhogy ilyen nézőpont szerint nézem én a 3-as kapcsolati energiákat, és ennek megfelelően csinálom most is. Úgyhogy arra biztatlak benneteket, hogyha most megnézitek az első részt, ennek is lehet bőséggel olyan információtartalma, ami támogatást vagy segítséget nyújthat nektek a mindennapokban. Ha érintettek vagytok, akár vagy nem, mindenképpen lehetnek benne olyan dolgok, ami majd eszetekbe jut, ahogy annak idején, amikor kicsik voltak, vagy hát még kisebbek voltak a gyerekeim, szoktam nekik mondani, hogy csak úgy mondom, hogy majd ha olyan lesz a szituáció, akkor hát ha eszetekbe jut, és bizony néhányszor azért meg is történt, hogy eszükbe jutott, úgyhogy ez megint egy ilyen, hogy elmondom az én véleményemet, és hangsúlyozom mindig, ez az én véleményem, nem áll szándékomban mások véleményét közreadni, nem áll szándékomban másoknak a dolgait közvetíteni, én azt mondom a videóimban, a lapokból, amit én látok és érzékelek belőle, tehát abszolút nem összehasonlítható semmivel, és nem is tudnám. Na mindegy. Szóval ez a lényeg, kezdjünk is hozzá. Mi a helyzet azzal a párral, akik együtt élik a mindennapjaikat, mit tudhatunk meg az ő kapcsolatukról, lássuk, mit tudhatunk meg az ő kapcsolatukról, jelenleg hogy van az együtt élő párnak a kapcsolata, milyen állapotban van, mi az, amit tudhatunk róla. Ez most a kérdés, mit tudhatunk meg az együtt élő kapcsolatokból, jelenlegi helyzetéről. Lehetséges, hogy itt hát akár mind a ketten imádkozhatnak azért, hogy ez a kapcsolat megmaradjon, mindegyikük más-más megfontolásból, de itt azt látom, azt érzékelem, hogy itt tulajdonképpen valamilyen szempontból mind a kettőjüknek megfelel ez a kapcsolat. Annak ellenére, hogy itt nyilvánvaló, hogy van a 3-as kapcsolódás, nyilvánvaló, hogy az egymásnak tett ígéretük az nem tartották be, de mégis reménykednek abban, hogy itt ez a kapcsolat valamiképpen megmarad. Illetve azt, hogy itt a sors is besegít nekik, hogy a kapcsolódásuk megmaradjon. Na most megkérdezzük akkor, hogy mit jelent itt a házasság, miért van itt ez a remény. Mi a házasságra kérnék szépen. Nagyon érdekes, mert úgy látom, hogy a levegőben ott van a válásnak a lehetősége. Ugyanakkor mind a ketten azt élik meg, hogy ez nagy veszteséget jelentene a számukra, és leginkább itt anyagi veszteséget jelentene, amiben szinte belebetegszenek mind a ketten,
talán a középső személynek ez még lelki traumát is okoz, de inkább, tehát hogyha valakinek, akkor inkább neki, akkor így mondom, vagy legalábbis úgy látom. Na, megnézzük akkor, hogy mit jelent itt a levél. Mit tudhatunk meg a levélről? Lehetséges, hogy hogy ez a kapcsolat megmaradjon, vagy fennmaradjon, ahhez ilyen látszat dolgokat tettek, vagy ígéretet tettek, vagy látszat megállapodásokat kötöttek, amelyik azért is látszat megállapodások, mert a valódi vágyaikkal ellentétesek. És itt úgy érzékelem, hogy mivel a levegőben ott van a különválás lehetősége, de ez anyagilag rosszul érinteni, és itt akkor azt jelenti, hogy a vágyaikat alárendelik az anyagi valóságoknak, vagyis az anyagi vágyaiknak, mondjuk így, és egy éles helyzetben azért ez valóban nagyon nagy kísértés, hogy hogy ezt így tegyük. És amíg nincsen éles helyzet, nincs ott az ember, addig könnyen mondjuk azt, hogy mi nem tennénk ilyet, de amikor ott áll az ember, hogy akkor jó, akkor holnaptól már nem mehetek ezt, meg lehet, hogy az sem lesz, hogy hol hajtsam le a fejem, azért ez nagyon is egy éles dolog. Úgyhogy önállók most eléggé ilyen feszített állapotot látok. Megnézzük akkor, hogy mi a helyzet a másik kapcsolatban, mit lehet tudni arról a kapcsolatról, ahol nem élnek együtt, de hát van ott egy harmadik személy, akinek a hatásáról mégiscsak van egy kapcsolat, szóval arról a kapcsolatról mit tudhatunk meg, ott mi a jelenlegi szituáció, mi a jelenlegi szituáció abban a kapcsolatban. Itt is nagyon sok a gondolkodás, nagyon sok a fontolgatás, de itt a lelki válságot is lehet érezni, illetve azt is, hogy itt azért a fontolgatás jó szerével arról szól, hogy hogyan lehetne itt újra kezdeni, vagy egy új szintre emelni ezt a kapcsolatot, illetve egyes esetekben, hogy a meglévő párkapcsolatban a gyermekek, azok milyen akadályt jelentenek ebben a kapcsolatban. Na most nézzük itt a gondolatot, hogy miről szólnak itt ezek milyen gondolati. Egyes esetekben az is megfordulhat a középső személy fejében, hogy nem csak a pénze az, amelyik vonzó a harmadik személy számára, más esetekben pedig arról agyalhat, így a középső személy, hogy hogyan tudnák az életüket megoldani az anyagiak megváltozása után, és hogy a vágyaikat ez mennyire befolyásolná utána. Na, még itt az ellenségre is rákérdeznek, hogy milyen akadályok vannak itt. Milyen akadályok vannak. Itt megint csak erre az anyagi nehézségekre, illetve a munkával kapcsolatos nehézségekre utalnak, mint akadály. Lehet, hogy egyeseknél, akik így ebben érintettek, arról is szó lehet, hogy ez a kapcsolat azt is feltételezni, hogy egy új munkahely, új környezet,
ahol bizonytalan a munkalehetőség, vagy nem az az életszínvonalat tudná biztosítani ez a munkalehetőség, ami korábban volt, külön-külön, illetve hogy valamelyik őjüknek nem lenne munkája. Szóval, hogy itt az akadályokat tulajdonképpen, ha ezen gondolkodnak, akkor a hétköznapi megvalósítás, tehát ennek a kapcsolatnak a hétköznapi megélése és megvalósítása van akadályoztatva, legalábbis most így gondolják ők. Olyan, mintha itt már nem arról lenne a gondolkodás, hogy mostan menjünk-e együtt, legyen-e közös utunk, hanem az, hogy ha közös utunk van, akkor azt hogyan oldjuk meg. Tehát itt mintha egy lépéssel már előrébb tartanának, mint a teljes új kezdet. Na megnézzük akkor, hogy egyébként ugye láttuk az együtt élő kapcsolatban, hogy ők mind a ketten egyfajta biztonsági játékot játszanak, de ehhez társuló gondolatokat kérdezem most, tehát hogy hogyan gondolkodnak egymásról az együtt élő pár tagjai. Kettőt kérnék szépen, először a társ, az együtt élő társ hogyan gondol a középső személyre. Még egyet, hogyan gondol a középső személyre az együtt élő társ, és a középső személy hogyan gondol a vele együtt élő társára. Még egyet. Elképzelhető, mint ahogy az előbb is látszott, hogy itt nagyon fontos náluk az anyagiak. Az együtt élő társ úgy látja, úgy gondolja, hogy tulajdonképpen ez a kettejük kapcsolata, ez anyagilag is, meg úgy lelkileg is jól működik. Hogyan lehetséges ez, amikor egyébként másfelé jár a középső személy? Hát például úgy, hogy egyébként nagyon gyakran látom azt, hogy egy párkapcsolatban egy hosszabb idő után elkezdenek olyan játszmákat egymással, ahol mind a kettő megpróbál uralkodni a másikon, és ez mind a kettőjük számára kielégítő is. Nem tudatosan csinálják, nem tudatosan uralják le a másikat, de mivel ilyen mintákat hoztak, ezért ilyen játszmákkal élik le a mindennapjaikat, és ameddig nem kezdenek el konkrétan ezzel foglalkozni, hogy ezt hogyan lehet felismerni, hogyan lehet ezt megállítani, addig ennek nincsenek is tudatában, hogy ezek valójában játszmák, ezek a dolgok. Majd megnézzük itt akkor a pénzre milyen egyéb információt kapunk a pénzzel kapcsolatosan. És a lelkészre is kérnék szépen. Úgy látom, hogy a társ részéről nagy problémát okoz az, hogy a látszatról le kellene mondani, és akkor itt most a látszatra azt értem, hogy mit mutatunk kifelé a külvilágnak. Lehet, hogy azt mutatjuk kifelé a külvilágnak, hogy lehet, hogy ez az ember nincs teljesen rendben vele a dolog, meg hát vannak neki hülyeségei, de egyébként én annyira jó ember vagyok, és mindent elviselek, hogy ezt a képet akarom mutatni, és hogyha itt most például lemondana az anyagiakról, akkor ez a látszat is
eltűnne, és ez mondjuk nem tudja egyenlőre elképzelni. Tehát ez nagy megerőltetés, nagy lelki megpróbáltatást okozna neki. Én nagyon azt érzékelem, hogy itt a látszatvalóság, a látszatélet az a fontosabb az ő szempontjából, és ez, ami neki a mélyen lelkében nagyon fontos. És a középső személynél pedig láthatólag azon van a dilemma, hogyha ő nem tud dolgozni, vagy nem hozza azt a jövedelmet a munkából, akkor mi van? Na és akkor megkérdezzük, hogy akkor mi van. Katonatisztre kérnék szépen. És a veszteségre is kérek. Itt, mint mondtam az előbb, az látszott, hogy a vállás lehetősége a levegőben van. És itt a veszteséget az számára, tulajdonképpen a középső személy számára, ha van gyermek, vagy van, és itt a gyermek az nem csak a kiskorúra vonatkozik, a felnőtt korú gyermek is gyermeknek számít, hiszen az mindig gyermek, az embernek a mindig gyermeke marad, akárhány éves a gyermek. Szóval, hogy az hogyan viszonyulna hozzá például a válláshoz, illetve elképzelhető, hogy itt a másik személynél, tehát a társnál ez a látszat pénz, az azt is jelentheti, hogy akár ők támogatták is a gyermeküket anyagilag, és egy különvállás az azt is jelenteni, hogy akkor már nem tudnák támogatni. És bizony ilyenkor hát a gyermekek azok ellene fordulnának annak, aki mondjuk egy harmadik kapcsolat kedvéért ebből kilép. És ennek az ódiumát is vállalni kellene, és bizony lehet, hogy itt a középső személy ezen is elgondolkodik, hogy akkor őt hogyan támadnák be azért, mert hogy ő már nem a gyermekek támogatására fókuszál, hanem merészel saját önálló életet élni, vagy legalábbis gondolatban van neki ilyen gondolata. És láttam már ilyet az életben, úgyhogy ez nem egy vad megközelítés, hogy teljesen ellene fordultak például így az apjuknak, mert hogy tovább nem finanszírozta, mert más lett a fókusza. Na és akkor megnézzük azt, hogy a másik pár hogyan gondolkodik egymásról, az ő esetükben mit tudhatunk meg az egymás iránti gondolataikról, ahol a harmadik személy és a középső személy van, kettőt kérek oda is, és először a középső személy hogy gondol a harmadikra, harmadik félre, erre kérek 2, és a harmadik személy hogyan gondol a középső személyre. Én úgy gondolom, hogy régen, vagy amikor megismerkedtek, mindenképpen az lehetett a felállás, hogy itt a középső személy csak egy ilyen kis kalandot keresett. Eszébe sem volt itt nagyon mély elköteleződés. Jól esett neki az a különbség, különlegesség, ahol minek itt ebben a kapcsolatban érezte magát. És tulajdonképpen ilyen nosztalgia érzéssel gondol ma is erre a helyzetre. Na megnézzük még, hogy mit jelent itt a látogatás. És az ajándék. Elképzelhető, hogy egyes esetekben ez a kezdeti csak
kis kaland már mélyebb tartalmat nyert, és ez mondjuk a középső szemében elég sok bizonytalanságot okozott. Az is lehetséges, hogy ennek hatására mondjuk időlegesen ez a kapcsolódás megszűnt, vagy legalábbis próbálkoztak megszüntetni, de nem biztos, hogy sikerrel jártak, és ezt a középső személy is nagyon nehezen élte meg ezt a szüntessük be, vagy fejezzük be ezt a kapcsolatot, állapotot. Egyelőre, vagy lehet, hogy most is erről van szó, tehát, hogy őt ez nagyon megviseli. A harmadik személy részéről az látható, hogy ő benne újra és újra előjön a vágy, de a vágy mire? Megnézzük, hogy mire szólít ez a vágy. Arra kérnék szépen, hogy milyen vágyai jönnek elő, és a váratlan örömre is kérek. Az jön elő, és akkor ez így alátámasztja, amit a másik személynél láttam, tehát a középsőnél, hogy az a vágy jön elő benne, hogy itt mégiscsak lesz ebből a kapcsolatból egy tartós, elkötelezett, értékes kapcsolódás, és hogy a középső személy előbb-utóbb rádöbben arra, hogy a meglévő kapcsolata az mennyire kiüresedett, mennyire nem érte van, vagy mennyire nem jó neki, tehát hogy ez a vágy látszik itt a gondolatban a harmadik személy részéről, ennek a vágya, hogy ez így, hát ha meglátja már a középső személy azt, amit eddig nem látott. És itt azt szeretném elmondani, hogy az a tapasztalat, hogy nagyon sokan szeretnének segíteni a másik személynek, de egy alapvető isteni törvény, hogy nem lehet segíteni annak, aki nem kéri. Ugyanis nem is fogja meghallani. Csak bosszantani lehet ezzel a másikat, hogy miért szól bele a dolgába, mert amikor olyan dolgokról beszélünk egy másik személynek, amit ő nem akar hallani, akkor az őt bosszantja. És ez így minden szinten így működik, úgyhogy itt is ez a helyzet, hogy ő így a harmadik személy újra és újra elgondolkodik ezen, hát mondjuk így ábrándozik, hogy mi van, hogyha a középső személy végre meglátja, hogy miben él, de ezen nincs is semmi baj, a probléma ott lenne, hogyha ő ezt újra és újra elmondaná a középső személynek, mert az pontosan ellentétes irányú hatást váltana ki, mint amit ő szeretne. Ezért én azt szoktam ilyenkor javasolni, hogy értem a hozzáállást, értem a vágyat, értem a reményt, de ezt legfeljebb a saját magának tartsa meg, mert a középső személynek pontosan ez a karmikus feladata, hogy egyedül meglássa és megértse, hogy mind megy keresztül, pontosan ez az ő dolga, és ezt bízzuk rá az égiekre, ők dolgoznak ezen. Mindenkivel, akinek ez a feladata, annak mindenkinek adják azt az energiát, az égi energiát, azt a rosszat, a rossz dolgokat az életében, amivel próbálják rávenni őt, viszont mivel ott van a szabad akarat, ez az embernek mind lehetőség megadatott, mindig el lehet dönteni, hogy foglalkozok-e ezzel az energiával, vagy sem. Az más kérdés, hogy ha nem foglalkozok, milyen következménye lesz, de ettől függetlenül mindig van döntés, és mindig a döntéseinknek a következményét éljük a következő napon, a következő percben, tehát az előzőleg eldöntött energiáknak a következményét. Úgyhogy itt jelenleg ez látszik,
a gondolati szinten, amit egymással kapcsolatban gondolnak, és mint mondtam, akkor a következő videóban megnézzük, hogy milyen érzéseik vannak egymás iránt, és mi várható a jövőben. Én köszönöm, hogy itt vagytok, és megnézitek. Remélem, hogy ez, amit ilyenkor elmondok, amit látok, az hasznos számotokra is, és legalább némi támpontot ad, hogy mi zajlik a másik félben, vagy a többi személyben, aki még itt érintett, és javaslom, hogy nézzétek meg a másik videót is, és most akkor annyi szünet lesz, hogy én is iszok egy kis vizet, és jöjjön a folytatás. Várlak benneteket a másik résznél is. Sziasztok!